Mikor oda törültek már a másik oldalra, egyik térfél, másik térfél, akkor magad van a labda? Ide kérek hozzám, hogy ti oda is vigyetek már itt a másik a kispad mellé, az meg maradhat itt, hogy akkor újra venni, mit érsz meg itt? Mutakodjatok ott a vízhúz magad. Bocsánat, van két súlyos játékos, vegyenek citromot a nevét. Amúgy úgy gondolom, hogy... Itt lesz majd kapus, jöjjön! Jó napot, uram! Jöjjenek, uram! Dávidon nagyon behűltött éjjel minket. Tessék fordítani? Sok sikert volna. Ennyike? Egyszerűből az ószínű és egyszerűbb építkezetek. Gyerünk sok. Labdafizatál nem föl. Kettő-három! Egész! Kettő-három! Egész! Majd elkönyveljük. Csapatkapitány segítői. Fogja a szerepet.
Így van! Legyen meg a kontroll, Szeli! Jár! Szazalt rá kéne futni, jó reggelt! Az zárd le! Kívülről befele! Gyere Taxi, gyere mögé, Tóbi hat! Tóbi! Úgy van! Segíts rá, Ritko! Egyszerű, kaphatod is, Nagyi! Gyere vissza! Nagyi, ezt kapsz föl, hát ne legyél már ilyen almasőt! Ricsi, mi van? Jó reggel! Most elvitt terület! Gyerünk már át! Moli! Tartsad Bálint, úgy van, nagyon jó volt, Eltesszük a labdát, lemegy a nap! Vissza! Gyerekek, hát ezt még innen is látszott, hogy óriás lesz. Andris, lődd el nyugodtan kicsit, bátran lődd el. Gyerünk! Jó volt a védekezés, Bálint Lengi, jó volt! Mi a baj? Azokat fussuk meg és befele. Ricsi, jó? Oli, próbáld meg 2 érintőből levenni, mert 4-ből vett. Jó, nagyon jó volt, csak gyorsabban. Jöjjön ki! Menj! Molnár! Gyere mögé! Gyerünk, Csuki! Ojjjjjj! Most! Oda maradhattok, Ricsivel, többi kell! Oda! Ricsi! Oké, az is. Jó, vagy. Ricsi, eddig lépél, Ricsi. Oli nézd! Legyen éles! Ne fájj kingósan, öcsém! 2, hajó, Levine! Jó, nagyon az alsó volt! Jó, Lémo! Itt van! Egyszerű! Állj föl! Ott a labda! Valaki elti, őket! Valaki labda! Kérek majd lerakni a bányt. Keres egyet, gyorsan! Ki ne gyere annyira, Csuki! Oké! Na! Nyomásra vár, Olcsi, gyere! Hopp! Szélség, Bálti marad, Lengi! Róci, told Engedd el, meg! hátra ellopadi! Told, ez a! Gyerünk, még! Bravo, tartsd meg, András! Egy jó passz! Bravo, Nagyi, egy jó passz! Szuper volt, András! Várd meg! És bravo, türelem! Csinálj egy egyszerű passz, elkezdett próbszereket csinálni, Nagyi! Csuki, lőjétek azokat el, ezt kérte! Bravo, Szalsz! Gyere! Gyere, Milcsi, elég védekezek! Bravo, ország, András! Többször oda, próbálnak ballába. Márkó, de szükség hátulról! Az igaz! Érjél be! Maradj, Szeli, Nedi marad! Miért nem lehet laposan beadni, Norbi?
Ha eljön szerintem, elsik a 16. Szuper volt. Hajazd be! Valaki marad! Halló! Sasa, Tóbi! Még valaki! Mundi! Máté! Máté jöhet is! Saki! Kipattanok! Rövid! Máté! Nem jó. Az jó. Hátja. Lengyi, sprint, vissza, fiam! Jó, Andris, átfogtam, menjél! Menjél! Egyszerű! Gyerünk! Nézzük! Gyerünk már! Nincs benne! Lengyel! Jó, majdnem jó! De figyelj már! Srácok, kell a nyomás a labdásra! Bravo, András, gyerünk meg! Szép, honnan hiányoztál? Szólj följebb! Nyugalom! Szeri, befele, Nagyil, befele! Elmentünk! Állj majd föl a következőnél! Ne rohanjál bele, Némo! Bravo, Zard! Hajazd be! Oké! Sasa, ne ugrálj elé, gyere! Nyugi, Nagyi! Most le, Gábor! Ne menj ki! 4-es lánc legyen meg! Jó passz! Jó! Megyek tovább! Szeli ebben! Tart! Tart! Így van! És Tovább! így a Gyere, helyére! Bilu, labdás! Ne tudja Bravo, indítani! Sasa! Erről van szó! Álltsuk ki! Mit kell mondani? Tolok egyet, bevele! Csuki! Szólj egyet, lőd el! 16 méter! Gyere, állja át, dob Bálint! Ott van meg! Egy jó passz! Gyere! Hol közelít? Jó, most már tűrő! Nagyszerű, nyugalom! Állj fel! Bravo, Bálint! Ne fuss ki oda, az most veszed el tőle. Nagyi, menjél feljebb, Nagyi! Induljatok el időbe! Lengyi! Saki! Menjél fele! És megyek rendület, Oli! Ne hagyjam be, Oliné! Lőd be az elfogad! Lőd be! Állj föl, Ábel, egyedül vagy! Ábel, egyedül! Menj mögé! Állj fel! Állj fel! Nézd, legyél meg hátul! Jó lett volna, még mindig jó! Ne játsszák 3-2-be! Tóbi! Befele Sasa, befele Sasa! Labda! Ricsi! Hogy nézd, Sasa, úgy van! Gyere! Meg leszel! Bravo! Bravo! Szuper volt! Bravo, Ricskó! Kérde Ricsi! Ezzel Szeli, dumáljatok! Start! Gyere! Igen! Fedezed még! Bravo, Szaki! Bravo! Vidd be! Terület! Jó volt, az volt! Máté van, elég bele! Nagyi nem kell! Gyere, Bálint! 6-os, haló! Úgy van! Fújjál! Nem kell jobban, Nagyi, legyél meg! Eddig elég, Bálint, szuper! Szemben is! Bravo, Szasz!
Bravo! Ember! Dávid, gyere be, nem tudjuk addig elvinni hozzá! Andi, ne szaladj ide! Jöjjön ma segíteni! Gyere! Bele is figyelsz, Így van! Bravo, de! Andi! Magad elé! Bálint, Lengyi! Egymás biztosíts, beírnél is! Elmegy Andris, gyerünk meg! Bravo, Lengye! Ott ütközök már, ütközésig megyek! Menjél már, Csuki, tovább! Egyetek! Bravo, Keke! Hosszabb passz, bátran, Zaza! Jó volt a játék! Sali kis mélységet adj neki. Ne, vissza másik irányba. Úgy. Hátra, fordulj oda, full szüvelom! Számolj a szemeddel! Csuki! Csuki, jó volt ez a passz, csak menj tovább utána! Nem érted! Bravo, Dolci úr! Gyere, bák! Nincs ki már! Nagyi, úgy van! Gyere, Ricsi, te vagy, nyugi! Belevezetem egy párharcba! Azt a közepénzel, nagyon jó! Ne blokkol! Nyílik, aki megy, így van! Előre leszünk 35 méter, bravo, András! 14! Srácok, ne a nyakon dobjuk, hanem lábon is tartjuk. Menje! Szép, gyere közelebb már! Dobd a lábára az Andrisnak, megvédi! Szemből! Jöjjön ki! Még kell lábára, megy oda! Ne pattanjon! Neki jönnöd! Rikindul, adjál hangot, Bicskó! Figyelj, Pepe futóverseny! Hamarabb! Nem vehet úgy le, Taki, lassíts le! Gyorsabb kell már! Hájtva! Gyere, Szagyi, fője! Jó! Gyertek beljebb, Oli, beljebb! Jó az, Lóci! Úgy is van, tökéletes! Egy tolás! És! Nagyi, nem! Most már igen! Nagyi! Jön be! Mozgás legyen ott, Csuki, Zaza! Nyugodtan szólhatsz még! Bálint, maradj! Zaza! Segíts rá! Bravo, Riszkó! Nagyon nagy, bravo, Nagyi! Tátva! Rövésig! Gyere, Nagyi, befele, haló, Nagyi, sprint! Jó védekezés, bravo! Segíts rá! Csuki, nem forog már ki, gyere mögé! Bálint, gyere! Nyugi, egyet van! Zaza! Üsd le, majd ő beadja! Gyere be utána! Bravo! Még Zaza! Egyszerű! Erős passz! Mi van a vájtó?
Ettől függetlenül ez az egyetlen megoldás, ami nem játszik másik. Némó szóljon, jön, arra hozd már el! Menj már Bembeli! Némó, gyere egy lépésre! Csak a sajátod! Legyél vele, Csuki, kézzel! Bravo! Oké! Bravo, Bálin, bravo! Olivier, ne dobd már tökön a másikat! Aki kicsit közelebb a négyeshez! Nézd oda! Nyugi, te vagy Zeli! Egy lyukat! Nem lehet abban kihozni, hogy közbesírtálgatunk! Mert Feli! Hozd vissza, akkor látni, nem lehet a piroskának! Szali! Szali! Nagyi, te is mensz befele! Messze vagyunk, Sanyi! Egyedül vagy Ábel, egyedül! Előre menj! Hozd bele! Hozd bele! Indulok! Jó az Andy! Fölök ki alá! Aj, de jó lett volna! Tóti úr! Bravo! Egy tolás! Fiff! Szaki, nagyon fönn vagyunk! Több volt a futball! Tóbi, a hatos töltsük fel! Azt a kézzel is akár! Nem lehet ki, Védd meg, Ábel, védd meg azt a labdát! Hatos, ne üdítsétek ki! Nyugi, Andy kellett! Nézd oda! Vidd rá, Micsi! Hát kapu felé viszem azt a lasztit, Milú! Jó szöglet, nagyon jó, Milán a szögi! Ábel, Andris, Milán, szép volt! Szerezd itt vissza! Gyere ide! Ne menj el! Itt menj! Keress ember gyorsan! Így van! Hegedűs kell, bravo, Rex! Rendikém! Vajazd akkor föl csillagon, de a harmadik passzot a pirosra! Hosszúról indulok, Ábel! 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 Innen indulsz a Milántól, hát ott hova érsz oda? Gyere a Milánhoz! Ábel! Gyere ide a Milánhoz és keresztbe megyek! Gyere már ide! Hát honnan megyek a... Gyere már elég, hogy kicsit.
Gyere, Nagyi! Csuki! Gyere, Bundi a közepben, ott van minden! Ott, Milu! Mehetünk! Zaza! Csuki! Ne ér hozzá csillagom! Jön a fehér, jön Uno! Ürenet! Erről ezt úgy futballt nézek, bravo, Teli! Egy jobban! Még jobban végigtad. Gyere neki, Tassa! Terület! Lögd neki! Kösz! Na jó! Itt van el! Hogy lehet ilyen megoldást választani, Csupa? Vidd rá, Dávid! Tolomlövök! Bravo, Bálint! A sárga! Dávid! Szabódé! Csuki! Dávid! Hogy lehet ilyen megoldást választani? Szabó Dávid! Lépd be! Dávid! Nézd rám! Figyelj csak, Vagy nem kell bármi! az átlépőt se! Meghozzálsz a belőle úgy, hogy viccelünk van! Szabó Dávid! Dávid! Tobi! Mondd meg a vonal mellett és a Állj fel fussál! ugyanúgy! Hát ebben az életben nem ér utól senki, Pali! Érje be! Jó, Trobi, Ricsi! Ricsi! Akármi van a röviden számad! Lesz a kettő! Lesz a 3-2-re! Vonal mellett! Hát igen, vidd a mellett! Mögé, mondom, hogy mögé! Ábel, itt közelebb! Hát megvertük az egész mezőn, gyerekek! Nem beszéltünk már sokszor. Mondta, lépj már be oda tüzénkkel. Gyere, Tapi, szabadba! Srácok, már a visszapasszál pánikol, kiabál, hogy oda ne, akkor támadjam! Indokból támad, azt oda nyomod neki 4 méterre! Bal lábára! Mint volt? De voltak ki? Hé! Tudj akkor! Gyere! Védd meg valahogy, Milán, védd meg azt a lapit! Játékra! A visszazárt! Bravo, Csuki! Nincs vad, bravo! Egy jó passz! Meg tovább! Örökké! Tökéletes, Csuki! Bravo, Csukta! Labda! Bravo! Meg! Tovább! Zárod! 5-3 volna! Nem sokszor mondtam még, hogy azt az egy pont zárni meg. De nem mondom már semmit. Nem mondom már. Zaza! Onnan! Sokadikra mondom! Gyerünk, Ricskó, segíts rá! Lövész legyen, ez a toldal lőtte! Nincs is valami történjen, mert séta volt! Meg vagy! Bravo, Taki! Nincs vagy! Bravo, Csuki! Ricsi! Állj már labda elé, csillagom! Állj már labda elé! Megtetszétek, ez egy az ellenség! Zazának meg segítsél, mert 3 voltak rajta, te meg a hosszún sétáltál! Tatáig! Nem tudom, miért kell ezt csinálni. Tóbi, csinálhatod, ha van hely! Tassa! 6!
Alakíts ki! Védd meg Ábel, azt védjük meg! Még, addig menj bele! Ott meg! Maradj Tóbi, adba mensz, Szaki mensz! Labda! Szaka le nem! Roland! Bravo! Szolj följön! Terület! Ilyen nincsen! Ott van a Szabó Dávid, passzold rá! És csinálj! Érjél be! Szaka maradj, Szaka! Gyenes Roland! Rócsi! Tóbi! Roland! Nem mindig, nem mindig! Roli! Nyugodj meg! Hozd egyszer el másik irányba is! Ahonnan jön másik irányba? Hát de egész évben kérem, csináld ezt létszíve! Szaka maradj! Ott van meg! Gyerjél már egy kicsit, Ricskó! Labda! Még! Nyugi! Szaki, hátrébb, Szaki! Lengi, Szeli, ilyenkor már oda lépek! Türelem! Mehetsz, Nagyi, mehetsz! Tóbi, marad! Szólás! Három az egy, Oliver! Középen legyél meg ott, Szeli! Ricsi! Szeli, a csukával, légy szíves! Labda ki az asztalnál, maradjon ófön! Jó, Bálint! Bravo! Bravo, Bálint! Szaki! Szaki! Gyere, gyere, gyere! Úgy van, bravo, Zaza! Jó, amit nézel! Lengyél! Maradj, Szaki vagy, Szassa! Bennátok, az úgy nem lesz jó! Lengyel! Add be a szögletet! Tóci Bálint! Gyere! Szasza! Gyertek át, Éli, onnan indulj el! Ahogy neki fut! Szaki, kipattanok! Sprint! Állj föl! Tart! Hát az nem sikerült. Lehoztatta a labda! Nem lehet! Fogásra, valami, emlékszem, hogy ilyen kis folyókra voltak ki. Paul, óriási. Bravo, Ricskó! Mehet, Ricsi, tart! Egy jó passz! Bravo! Még jobb! Oliver! Hát legalább egy labdát ne adjunk már Ricsi, vedd át! Maradj Szassa a helyén! Szali marad, Szali! Szali! Szassa marad, Szassa! Milyen hibák vagyunk?
Srácok, 10 perc van fél időig, koncentrálj a passzokra! Mindig sok az ingyen labda! Zárd be! Bravo, Bálint! Bravo! Ricsi, vedd már, könyörgöm! Előbb is ugyanezt kértem! Egy érintőből akarod beadni oda! Vedd át, azt lőd el! Gyere már, csuk a sprint! Told el! Szaki, nagyon fönt vagy! Bravo, Szasza! Kell ez! Ricsi! Vedd már át, könyörgöm! Ezek helyzetek! Figyeld, Bálint, én csinálom! Fúj egyet! Menj mögé! Gyere át, nagyon kell, bravo, Szasza! Ilyen is! Erre, ott volt egy érintés, hogy lukta. Menjen! Bálint, gyere bejebb egy picit! Tart, menjenek, Ricskó! Lőd el, Ricsi, egyből! Szasza, jól megtartja, menj lövési! Szaki még! Csuk a bal kezed, 3 lépés! Úgy. Nem vagy, Szaci! Gyerj már, Ricsi! Róci! Hajad be! Mori, hát Most tudsz kapura! Andy, gyere! Jó, mehet kipattanóig, Andy! Mármint ott a közepéig! Szanta! Igen! Hogy jó vagy, elkérhet a folyamat. Szaki! Kérd el! Szapa helyén, kérd el! Szapa, kérjétek el a visszalögés! Menjen be!
Jani! Laza! Taki! Nagyon koncentrálj, 3 perc van, most nagyon figyelj! Taka! Szóljátok most nagyon! Születik 3 perc, szólja! Egyszerűbe vagy, Taki, maradj! Bravo, Andy! Folyasd be! Nagyszerű! Csuka! Gyerünk már tovább! Kellett! Bravo, Nagyi! Nagyon nagy volt! Még! Nem kell jobban mászni! Labda! Nincs volt! Bravo! Ricsi, jobb kéz! Gyere vissza! Taki! Ricsi! Hozzá! Mész! Még! Azt a passz, hozzá! Labda! Nyugi! Tartsd meg! Jön! Ragd előre! Tassa marad! Még, Tassa, még! Egyszerű! Labda! Bravo! Bravo, Andy! Visszatámadás, Ricskó! Passzra meg, figyelj! Vége van, nem? Az nem! Bravo! Ott most nincsen, menjél csak Csuka! Még! Bravo!
Tudom, hogy a végén nem beszélni. Jó, rendben. Gyere, Szebi, hol vagy?
Gyerekek! Azt a hízott őket beszélni. Jó. Nem én fogok? Gyere, Némó, te is! Hagyd meg, labdázzuk sürőket. Némó! Gurítsd már oda, ki légy szíves. Ja, bocs, van, akkor nem kell. Add vissza. Akkor ide, gurítsd már le. Már mondod, hogy hatodban, és már Csali jön 8 is. Maradj! Mondhatod! Oké! Menjétek az opa! Haza! Az! Zárd jobbról! Zárd jobbról! Bravo, Molnár! Gyerelni kellett! De Pepe! Hát itt várjak itt a Szebi, akkor miért nem odaadom? Pepe! Pepe! Olyan be! Egy sima kifasz a Szebinek, ezek a külsős nem tudom mi. Pepe is magam van, azt tudja. Még egy ember! Bravo, Balázs! Stop volt, Balázs, stop! Tedd le, jártál bátran! Norbi bá! Nagyi, nem kell! Hey! Pepe! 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 Suevelbó Péter, nézzél rám, légy szíves! Pepe! Pepe! Egyszerű passz játsszál, kérlek! Bravo, Csuki! Told bele és az oda! Csukik, ma ezek vízszerek, Berti! Gyerünk már, Molnár! Hozzá átvétel, Berti, nagyon kell! Bazsi! De miért kell 20-ig elszámolni, hogy ez a labda ide kerüljön? De felnézel és azért se! Az már! Mind gyere, az! Segítek, Szedi! Nem talán, akkor jó! Jöjjön! Szóljon! Szóljon! Azzad! Elszállni! Te vagy! Itt vagy! Bravo! Írj! Bravo, bravo, bravo! Áll a labda, és véges neki! Viszont! Labda! Hey! Hoppá! Igen! Mi ez a miénk ez a labda, koma? Nyugi! Labda! Teli, kértel ezeket, labda! Kapta le, elbújtad! Bravo! Roland, Milán, Johnny, több segítség kell, gyerünk már! Jöjjön be! Érj már be! Te vagy Tóki, szólj neki! Bravo, Szebi! Gyere erre az elvisz, szakkat, aki mélyebb! Ne félj vissza, Elias, te vagy a frigyezék jönni! Állj föl, legyél szűk hátul!
Jó, Nagyi! Máté! Gyűjjön be! Szóljon! Érj be! Szólj! Csuki, ordítsd el valaki, hogy üres kapura vagy akarja a gólt rúgni! Behozod! Nézzél be is! Tökéletes! Ez zárt! Gaza innen, úgy van! Még! Szeri Tóbi! Gaza, halt! Gyere, Ríz! Állj meg először, itt van! Labda! Gaza! Ricsi, mit vele? Szép! Nyugi! Nyugi! Nagy innen! Magyarsz be! Hoppá! Bravo, Bálint! Bravo, bravo! Srácok! Légy szíves, koncentrálj! Megint alszol! Menj már közelebb, Szebi! Hát az 20 méterre van! Gyere már közelebb a labdához! Gyere már! Gyere már, Dávid! Dávid, indulj már! Még! Most már így, hogy itt a labdát kérünk, gyerünk! Közelebb! Valenza! Laza, mi úgy kell? Menj már oda 3 méterről, légy szíves! Bravo, Csuki! Egy jobban! Nyugi! Nyugi! Sok! Daki! Kicsit passzoljunk már, gyerekek, mert visszük, nagyon kell, csak nagyon kell, mondom, nagyon kell. 3, Dávid! Nagyi! Ricsi, nagyon kell lesz, és a Riszkó. Menjél területbe, úgy van! Nem kell! Csuki, nem kell! Bálint egy kicsit nyugi legyen nálunk, már nagyon megyünk! Bravo, Tassa! Gyerünk, nincs kódumálva! Még! Csuki, ebbe menjünk már bele! Menjél! Menjél már, Csukszika! Gyere! Egyszer a Csukláti! Állj meg, nyugiva! Úgy van, állj fa! Egyszerű! Az erősebb patta ki! Bravo, Ricsi! Tök jó helyre léptél! Tökéletes! Előre megy! Bravo! Hogy? 11 méterről nem megy el a kapuig! Vissza! Csuki, hogy lehet úgy kaparogni, hogy 10 méterről nem megy el a kapuig a labda? És utána sétáltok vissza! Mi van? Mi a kupak tanár? Teli! Majd én! Te azzal foglalkozz, hogy beszaladtak mögétek! Jó, figyelj, Keve! Zóna játék, nagy zóna van, tarts labdát! Ne te fuss Rémó, ezeket szólj már tényleg, hát látszott, hogy indul, fönt vagyunk, csak rohanunk utána! Mindent balra, és kellenek a jó passzok. Ennyi, vezényeld le! Ezért nem menj el, 2-8 marad, fixbe! Visszatámadásnál széles vagy! Kicsit játsszál, mert rohansz előre folyamatosan! Tóbi, ezeket az ügyszerpasszokat meg add oda valakinek, mert odadobtad az alánynak úgy, hogy nem ment el addig. Taki, lépj be! Így is jó!
Befele passzink. Úgy van. Gyere mögé. Vagyok vissza-vissza. Jó, hátra tevel, visszatajtjuk. Az. Hűd bele! Ricsi, nem lehet ilyen könnek, Csuki, cseréljetek a Ricsire! Csuki! Gyere, figyeljetek, te vagy 10-be! Tali, nem kell! Belé! Bravo! Gyere mögé, még, Csuki, Van kell! terület előtt egy sok! Szóljon vissza! Hátra mögé zártál! Bravo, Bálin, bravo! Következőnél volt. Indulj, Ritko! Tökéletes! Majd nézd csak, Ricsike! Olyan, mint hogyha hugom futna ott, És, még mindig zónajáték van, zónajáték! Ne jöjjön onnan ki, az által ezt a fat! Jöhet vele, úgy van! Nyugi, szűk vagy! Gyorsabban! Keve, itt volt a Trevi! Nem kell! Balázsó itt volt! Az jó! Megyek, Dávid, tovább is megyek! Bravo! Ez az! Máté! Eljönne már Csilla, miért oda? Olyan vissza! Gyerünk, csináljad! Ábel, Milu, gyertek! Koncentrál vagy nyugalommal! Gyere, kapcsold meg! Meg! Gyere fel, hatosba vagy! Hatosba! Kapcsold meg! Bravo, urak! Némo! Nem rúghatja mögé, arra figyeljünk! Nagy itt elé lennyi! Folyamatosan bejön! Előrébb jöhetsz egy kicsit, szép volt, Mécsi. Jó, Ábel, nem. Dobd urak, csak sípszó, jó? Sípot várjuk meg Skori. Jó? Elkünk Gáborok? Igen. Nem mondta! Jön! Mindenkit! Ott! Gyerekek, ott már 3 az Dávid! Az ám, ez már nem. Gyere neki, indítsuk! Miért a hazafal? Nincs volt, gyere, told följebb! Gyere, Ritko! Várlát, húzat! Zónajáték, hegedűs Keve, zónajáték megint! Mehet még! Hey! Miért nem adjuk a Berti abból a játékba? Furi! Hát itt a másik oldalon 8 ilyet lefújtál! Zsózsó! Előre lépjünk! Ott Dávid, Norbi, belegünk bolban! Norbi! Gyerünk Dumával, Szali, Taki, gyerünk melózzá! Jó van, Szali, bravo! Elé jobban, Ricsi! Segíts el! Bravo, Szevi! Jó vagy, Bálint, jó helyen vagy, jössz, Máté!
Vidd be! Segíts fel, Zaza! Menj neki tovább, Ricsi! Ricsi, nagyon jó volt ez a passzok utána, Ricsi! Egyedül bírkozik háromban, vajon be! Hoppá! Kezdjük honnan indult, hogy Stefan elküldet, hátrakattad a kapcsolat a labdát, itt a telepet. Város nem megy el, jó? Város kimarad. Jó? De persze, ez is honnan indult, hogy haza kell passzolni a Molnárnak, és belecseleztük előre felé. Én nem értem, hogy miért ilyen bonyolult ez az egyszerű játék. Azt beszéltük, amit látunk. Ahhoz képest semmi nem jön vissza. Ajándékba adjuk a gólokat halomra. Küzdünk egy gólért, ajándékba meg adjuk össze-vissza mindenkinek. Jó lesz a tapot, te vagy! Maradj hátul, Lengi, még nagy is! Szeli! Meg! Zaza! Csuki! Állj már oda, azt menjünk magad fel a fiam! Jó, srácok! Srácok! 25 perc van! Pepe, engedd el! Játsszál! Gyerünk már, gyorsabban! Előre játék! Legyen felpassz! Hát 2-1-be vagy, 2-1, és megyek tovább! Gyerünk! Maradj, Csuka, helyén maradj! Csuka, maradj! Csuka, területbe! Jó, itt a Csuki! Jó volt, nem baj, jó volt Andris, Jó oké, volt, jó Játék, legyen befejez a lövéssel! Nem volt épp felemeled a rányi. Gyerünk, csinálja, gyerünk, Zaza! Jó! Kár érte, labda! Gyere, Borbi, gyere már, vegyed, lőjtsél! Borbi, indulj el neki, szeded be! A közé lehet, szobafoci! Zaza, vagy Taki! Maradj, Csuka! Miért nem lövünk? Ez sem volt rossz, csak akkor pontos! Csuki, Zaza, megy a Taki, valaki hadba! Ország András! Gyerünk tovább! Elakadjál, sokkal még, gyerünk! Van a fej! Muszáj lesz! Gyere, Berti! Kicsi! Borbi! További osztály! Borbi helyzetben van, lövés van, fiam, és beindulgatni, támadni, ki belülről, befele tele. Bravo, Radjink! Gyere bele! Pont! Andy, abból legyen valami! Vagy egy lövés, vagy egy lepassz, gyere, Ricsi, mi újság! Maradj, Zaza! Ki van? Majd eldönti! Hatos teljes üres, haló! Szeli, ordítsatok már, dob be! Labda! Andris, 3-3, türelem! Jó!
szögletre már! Hát milyen a labda? Sassa, itt ordítok, hogy hatosan szaladtok el! 60 méter kiürítesz a közepén! Taki, figyeljetek már el, légy szíves! Nem tudom, ha nagyjára kérem, csak tavasszal! Jönnek át rajtad! Menjél a sajátoddal, nagyon figyelj! Nem jó ez. Borbi, menjél befele, Borbi! Menjél fejelni! Taki! Nem menj el! Jöjjön ki! Oké! Menjél, Borbi, gyere, gyere, gyere! Dobhatod is, Borbika! Nyugi, Borbi, hát ha nincs hova! Szakta maradj, Szassa! Szassa! Kicsit türelmesebben, Nyugival! Van még egy futballozás, ki akarja! Futballozásot ütsök közepén! Rócsicson, így érték! Egy kis kapuval fordul bele előre! Kapcsold meg, extrák voltatok! Már! Fixen a védekezés vagy! Bravo, Roli! Borbi! Tartom fast. A bal sarkon. Tartom pedig. Minden labdát megvédünk, gyerekek! Minden labdát megvédesz! Srácok, van 20 perc! Koncentrálj, szedd össze a fogad, szorítsd össze a fogad! Sajttak, gyerünk! Jobb oldali rombuzba nézd be a Tóbi helyet. Gyerünk, figyelj, munkakodj azt el az játékot. Állj föl! Nyugi! Nincs hely, Mátyos, nincs hely, nem jó! Pirosnak rugod! Erősebb az a passz! Hoppá! Hátalak? Á, gyerekek, komolyan mondom. Én most már lejtős egy kicsit. Borika, vijelej, de lehúzza, akkor mit csinálja? Hát sima labdaszerzés ez is. Másik oldalon ezeket elfelejtődik lefújni itt. Az a bajom. Azt mondják, a másik oldalon bazd meg nem fújod. Csináljuk a cserét. Tóbi, te jössz majd, gyere! Kikapcsolom, Zsantyival. Igen. Mész az emberre! Legyen embered, gyerünk! Csinkó! Még! Hozzá! Vigyázz egy kicsit a szövegre! Nem ugrálnál, Sibány. Rendezőzd el össze! Meg lesz akart jobban! És erre gyere, oldal! Gyors játékeny! Jön! Nyugi, miénk, igen! Látod? Gyerünk, figyelemmel, gyerünk, elállj! Megy tovább! Hűs!
Nézzetek, gyerekek! Norbi, vedd át a szőtte! Ricskó szintén! Fogad! Kell Sinkó, kell! Úgy van! Legyél meg 4! Raúl Ricskó! Meg! Szólj! Nyugalom! Janó! Taki, álljatok föl! Taki! Szűkebben, Sinkó, Szasza, nincs játékhoz! Gyerünk, Domi, kell ez, Domi, igen! Ide, várj! Nézd ide! Hé, akkor úgy... Ricsi, nem lehet! Nem hiszem, hogy kértem, hogy kezd el ott forogni! Vedd ki! Jön a Bálint! Lépjél át! Szasza! Szasza! Gyeri már vissza, Szasza! Pepe, ezt mutattam, csak ide se nézd. Te nézd ide egyszer legalább a szólom. Nem megyek annyira ki. Jó volt, Csinkó, vedd előre! Morbi, így! Készítsd elő, hát nem is 20 métert. Benji, nagyon Inkább mélyen hosszabb legyen. Benji, mert labdaszerzés van. Az nagyon nagy! Halat! Benji, segíts a másnapot, az is majd intézi a támadórét. Ha tudsz, belépsz, ha nem, segítesz ott. Gyerünk, csinálom! Türelemmel! Gyere Zati! Előre játszok, Benji! Nagyszerű! Újságító! És oldalt, borzalsülök! Jön be! Szasza, maradj, Sinkó, maradj! Sinkó! Figyelemmel hátul, 4-es, haló! Előre megy! Állj föl! Megint nincs meg a 3-as! Nem jó, szelik ezek! Morbi, gyere már egy kicsit! Hozd be! Beadásig akkor, fiam! Folyasd be! Milyen játékban való, gyerekek! Srácok! 13 perc van! Jövök. Megsimogatom, annyit tudok vele csinálni. Megint Szeli! Érkezünk oda be majd! Gyere, Pepe! Gyere már, Dávid! Sprintbe jövök vissza! Látom a labdát!
Gyerünk, lesz még csinálja, gyerünk, gyerünk! Most kell megnyerni! Hogy igaza van, szól neki, akinek kell! Megszalazzatok! Add előre! Nagyi van, maradj! Nagyi maradj! Csinálj egyszerűt, légy szíves, két után! De passzold azért, mert... Gyere meg, kiinduljál! Nem indulhatok! Gyere, Dávid! Ott együtt egyre vagy, ott itt kérdés, szalam! Megáll! Itt futok, kikek! Két Bábi! Nézd meg, mit élet belőle! Kicsit felelősséggel már, fiam! Labda! Zóna! Zóna játék! 8-3! 8-3! Benji! Maradj, Dév, maradj, Dév! Maradj! Báni, csináljuk meg! Megadjuk a Nikónak! Még vagyok, még tovább! Igen, vissza! Nem vagyok besen! Nem lehet! Gyere, gyere már! Gyere följebb! Mi dobunk is jó, András? Mi dobunk is jó? Gyere más, Csinkó! Tudod egyet! Nyugi, tartsd a labdát! Nyugi, dobhatod rá! Sütni, gyere! Nyugodtan, gyere! Orbi! Gyere be 10-be, úgy várjában megfutálni. Várjál már! Gyerünk! Gyere, Báni, gyere! Gyere, fogjuk, ugyanúgy, mint Csabán! Lesz 7 szó. Gyere, fogjuk, ugyanúgy, mint Csabán! Gyerünk! Gyerünk, Báni, még van egy negyed órá! Gyerünk, csináljad! Én nem mondtam semmit, én mondom, hogy akkor rendőrről két meg. Gyere már Benni közelebb! Én nem ezt szólaltam. Volt sokat kell futni védekezésbe is, jó? Lévő helyzet van, lőd el! Benni, próbálj meg befedezni a Aki labdát! maradj! Túlszik majd mögé! Az többlet! Tökéletes! Gyere Benike! Itt volt! Nem! Akkor a szab! Állj Gyere már, Janu! Kicsit gyere már, szíves! Hey! Várjál. Gyere, tettünk van! Zsuzsó, jól vagy? Biztos meg vas, hogy? Előrefelé, Zsondikát, Ott a előrefelé, kispadnál Janó van. feje, Dávid jön mögé! Dávid jön Janó mögé! Gyerünk! Nyugi van! Én nem tudom, mit nem értünk. Visszabálj Janó fejére! Gyere, Bálint! Jöjj, fel! Menjél rá! Hattul! Csinkó! Te vagy elviszakva, és! Gyere, Csinkó! Ugi jön! Bálint, ordítsál, mert jó helyen vagy, menj! Amit nem lehet, Borbi, nézd, mi van belőle! Ezt kértem, hogy legyen befejezve! Hátrálj befele, Bálint! Gyerünk, Némo! Az meleg! Egyszerű! Terület, izomból! Készítsd elő! Gyere már,
Küzdjön 5 percet még! Ne vagy bár! Itt van! Szegény más, Piku, kérd el, szegény más! Fordul el! Elő! Na, rúg majd a piros! Dani, vonal mellett! Vonal mentét, mondjuk legyen mindenkinek embere! Át kell futnod, gyere Fogi, labdáig! Egy jó passz! Labda! Rap! Fogi! Le! Srácok, 4 perc van! Zaza, menj vissza, légy szíves! Borbi! Gyere föl, Borbi! Kipattanó! Taki! Vagy a Sinkó Ádi! Ez beíz, hadd kérdezzem már, ez beíz! Hát az egyik se, ha jól látom, gyerekek! Taki, maradj ott, vagy jössz! Néma mozgásból sajáttal! Indulj, Borbi! Gyere, Zaza! Terület! Toljad, hosszú tolj! Gyere már, Sinkó! De előtte kérjed, Zaza, ne akkor, mikor már esett így! Gyere már! Gyere már, Agyi! Jöjjön be! Jöjjön be, menjél be ebben a Borbika! Látok! 3 perc van, 3 perc! Csipked magad! Dani! Te vagy a középpálya! Maradj, Taki, maradj! Felszállít! Fel! Nem jön ki! Jó! Zaza, ügy vissza, szerintem Istene vagy! Zaza, ez óriási Isten! Jöjj, segíts! Gyere már! Segíts már rá! A gyerekek! Itt 2 az 1! A Andris vagy Benji! Vagy már! Gyerekek! Belső védőben elég kötelező! Sinkó, menjünk! Gyere, menni kell, meló van, fiam! Csupán még labdát, itt van! Gyerekek, mit ha akarnátok futballozni, légy szíves! Hogy kit fog, Zsombó? Kapu elé, Morbi! Itt vagy! Ne jöjjön ki! Sinkó magad! Menjél be! Kapu kérde! De jó! Menj be oda, Morbika! Itt! Maradj, Nagyi, nem kell, Nagyi! Nem lehet, Taki! Ne rúgd el, Hátra! Viszont! Egyes szemű passz! Menni kell, Báli, menni kell! Labda! Taki mélység, Fogi labda! Egyet! Nyugi! Hasonl rá! Az pont nem! Menj oda! Legyen! Gyerünk már! Most! Gyorsan már! Jó döntés kell már, gyere! Előre játszok! Janó, gyere már! Eltolom és utolsót futom, igen! Nyugi! Kettő, igen. Köszönjük! Borbi, gyere már, fiam, mert melózik el! Domi! Gyerekek! Egyszerű! Jöjjön ki! Janó! Gyerünk már! Fogi át. Jön!
Jó! Többletet! Előre! Hozz előre fele! Nem most Edi! Gyere Bálint, gyere még lengyel! Gyere már! Gyere oda, gyere oda! Terület Szaki, kapu fele! Előre, csak előre! Jöhet fel! Csak a Beni megy, csak a Beni megy! Forgat, gyorsabban! Itt mire kéne élni? Gyere! Előre, Zsombor, mehet hegesztő! Gyere Szaki! Gyere, ki van még? Gyere már Janó a Dávid mögé! Hát ott álltok ketten! Gyere már Janó feje Dávid mögé! Dávid! Gyere már ide, hát ide, pont oda! Kettő, Andris! Jó, Andris! Lassíts! Fogi! Itt van! Állj fel! Néma! Gyere már! Túlszik Taki! Kell! Gyere! Gaza egyből! Nincs fasz! Tolj egy hosszú! Térjél be! Bravo! Igen! Hát mi jövünk, nem? Ha nem, azt mutatta a partjelző. Azt mondta kirúgás. Megnézz, lengyel, megnézzük meg fele. Ne oda! Gyere neki akkor, halló, gyere, Pinkó, gyere! Hogy hozták ki szögletet, hogy mutattad, hogy kirúgás? Jó! Ott van, fiú! Mondd meg! Bravo! Bravo, fiú!